Jövőre mi az elnökválasztásra készülünk, és ott nyilván azt a jelöltet szeretnénk támogatni, aki valami fajta olyan jövőképet tud nyújtani, nem csak ennek az országnak, hanem ennek a közösségnek is, ahol partneri, egyenrangú, valami jogállamiság mentén konfliktusokat nem gerjesztve, hanem megoldva próbál előrevinni közösséget. Én azt gondolom, hogy Sasa Janković ilyen szempontból most egy ilyen hihetetlen történet a részünkre, hogy végre nem valaki ellen protestszavazásra kell behívni a választóinkat, hanem valaki mellett, mert hogy az az értékrend, amit ő képviselni tud, az valami nagyon hasonló ahhoz, amit mi szeretnénk képviselni. Egyrészt, hogy magyarként, de együttműködve az itt élő népekkel, nemzetekkel, többségi nemzettel, szeretnénk együtt építeni ezt a vajdasági közösséget, nem izoláltan, nem függetlenül, hanem együttműködve. És hát nyilván a tartományi frakció is ennek egyfajta modellje volt, de akár a szabadkai frakciója is a magyar mozgalomnak az úgynevezett polgári mozgalom, nem szabadkai, magyar opció, hanem magyar, ez a polgári opció. Így van, polgári opció, amin belül a magyar érdekképviselet nagyon hangsúlyos és nagyon fontos elfogadást kap. És hát azt gondolom, hogy ez talán a hangsúlyos a részünkről.